Szeptember 15-én szervezte meg a Komárom-Esztergom megyei önkormányzata megyei értéktárnapot. A rendezvény a tavalyi esztendőben a pandémia miatt elmaradt, így idén több mint 30 ajánlást jelentettek be és fogadtak el hivatalosan. Úgy gondoljuk, hogy ez segít abban, amiért mi ezt a megyén körül megyei identitás projektet szervezzük, tehát hogy a Komárom-Esztergom megyéhez való tartozást erősítsük. Meg tudják ismerni a honlapunkról, a különböző más elektronikus felületekről, a megyejáró újságunkból az emberek azt, hogy az ő környezetükben, közelebbi, távoli környezetükben, mindenképpen Komárom-Esztergom megyében milyen értékek vannak. És ez egy szívmelengető dolog. Én nagyon-nagyon örülök, hogy ezen a konferencián itt nagyon sok polgármestert, város és falu vezetőt látok. A hivatalos bejelentéssel egybekötött konferencián 181-re bővült a megyei értékek száma, amely rendezvény részeként fontos üzenet volt az örökölt értékek ápolása és továbbéltetése. A Garikum törvény és az értéktár törvény alapján kerülnek ezek a megyei értéktár bizottságok és helyi értéktár bizottságok felállításra, és ők választják ki a település számára legfontosabb értékeknek a körét, amiből jelölnek megyei értékbe, és aztán pedig a nemzeti értéktárba is be tud kerülni egy-egy érték, és akár a Hungarikum minősítésig is el tud jutni. Ez azért fontos, mert azok a közösségek mondják meg, hogy ők mire gondolnak, mi számukra az a fontos, ami a településüket szimbolizálja, arc, élet, karaktert ad a településnek, ami miatt érdemes oda menni, nem csak az ott élőknek, és ugyanakkor egyfajta kötődés ahhoz az örökséghez, ahhoz a hagyományhoz, amit örököltek, és amit egyébként ezzel is ápolnak. Megyei értéknek a térség azon helyszínei számítanak, amelyek kiemelt természeti vagy kulturális adottsággal, esetleg sokszínű nemzetiségi hagyománnyal rendelkezik.